Na, azt próbáljuk ezt védeni, kicsit más, a zöld az, mint nagyon szeretnék, sárga az, a piros meg nem szeretném egyáltalán. A cinnamon, hát jó mozit nézni, de nem mindig mozit nézek, akkor addig rakjuk olyan sárgára addig. Matematika, kedvenc tantárgyam, de most ebben a pillanatban most pirosra fogjuk rakni, azért tudod. Nem örülnék, ha matekoznék, de imádom a tantárgyat, mikor tanulnom kell. De nem örülnék, de tudod. Eső, nem rossz az eső, jó bent maradni, vagy jó hallani az esőt, mikor alszom, meg ilyesmi. Addig rakjuk a sárgára ide, lerakjuk. A főzés, én sajnos nem tudok főzni, meg akarok tanulni főzni, de addig oda fogjuk rakni pirosan, azért most ebben a pillanatban nem tudok főzni. Csak tojást tudok sütni, meg ilyesmi, meg vízsliket, meg... a sunset, vagy nem tudom, hogy kell azt mondani magyarul. Nem tudom, hogy örülnék, hát minden nap látom, azt a ízét, hát szerintem mindegy. Na, nézzük meg milyen kutyák. Na, az igen, azt szeretjük a kutyákat. Csak attól függ, hogy nem harapnak el. Csokoládé, imádom a csokoládét. Nézd, már csoki vagyok, imádom a csokoládét. Kávé, az olyan kellett volna raknom a pirosra. Azért nem iszok kávét egyáltalán. Mert a kávé ez nem csinál semmit nekem. Egyáltalán nem csinál semmit nekem. Tetko. Akarnék egyet valami kicsit, de... addig rakjuk a sárgára. Na mi lesz a másik zöld? Hullámvasút. Hát imádok rámenni hullámvasútra. Na az igen. Szeretnék elmenni egy hullámvasútra. Ja.